Hogyan készítsünk piskótát? Ezt a kérdést teszi fel magának az az ember, aki először belekóstol a sütés világába. Az elmúlt 2 hétben részletesen bemutattuk nektek, hogy hogyan kell elkészíteni a hideg úton készült piskótákat, a nehéz és könnyű változatot is, majd pedig egy-egy tortát is betöltöttünk belőlük. Így már csak a másik csoport maradt hátra, a meleg úton készült felvertek. A meleg úton készült könnyű felverttel több ízben találkozhattatok már itt nálunk a csatornán is, hiszen ez a hagyományos hablap. Ilyenből készül például a Rákóczi túrós tetején a hab, vagy a pavlovának a tészta hüvelye, vagy például a karácsonyi kókuszos tortánknak alapja is. Ehhez pusztán csak tojásfehérjére, vízre és cukorra van szükségünk. A cukrot és a vizet hólyagpróbáig melegítjük, majd amikor már a tojásfehérje majdnem kemény habbá verődött, akkor vékony sugárban hozzácsurgatjuk. Kihűlésig habbá verjük, formázzuk olyanra, amilyenre csak szeretnénk, és nagyjából 50-60 fokon kiszárítjuk a sütőben. Sütés közben a cukorszirup egy kemény kérget képez a tojás fehérjével, és így tud kívül ropogós, belül pedig puha maradni. Ebből készül, mint mondtam, a Rákóczi túróson a hab, a hablapok, vagy sokak nagy kedvence, a karácsonyi habkarika. Az előbb említettem nektek a hólyagpróbát. Ez tulajdonképpen úgy működik, mint a gyerekeknek a buborékfújós játék. Amikor melegítjük a cukrot a vízzel, és már látjuk, hogy a tetején ilyen jó, vaskos, nagy buborékok keletkeznek, akkor fogunk egy kerekvégű mártóvillát, belemártjuk a cukorszirupba, és megpróbáljuk kifújni, mint egy buborékot. Ha sikerül, akkor olyan a cukorszirup állaga, hogy ha beleöntjük a tojásfehérjébe, akkor elég keményé fog verődni. Egyáltalán nem nehéz elkészíteni, és nem is tart sokáig. Higgyétek el, nem olyan tömény, mint amilyennek gondolnátok. Térjünk is át a meleg úton készült nehéz felvertekre. Ezt sem sokkal nehezebb elkészíteni, bár semmi köze nincs a hablaphoz. Szóval a tojást és a tojás sárgáját a cukorral és a vízzel csípősre melegítem, majd pedig átöntöm egy másik tálba, amiben kihűlésig habbá verem. Ez tulajdonképpen csak azt jelenti, hogy amikor megfogjátok a tál oldalát, akkor már nem meleg. Ha ez megvan, akkor a liszttel elkevert kakaót kézzel beleforgatjuk, majd pedig jöhet bele az olvasztott vaj. Amint ez megvan, mehet a kibélelt karikába, és 180 fokon nagyjából 10 percig, majd pedig 160 fokon további 15-20 percig sütjük. Hogyha gondoljátok, akkor ezt lapnak kikenve is ki tudjátok sütni, nagyon jól passzol hozzá valamilyen gyümölcsös, vagy nehezebb, krémesebb csokoládés krém, akár csokoládémusz. Rutinosabb nézőink már kitalálhatják, hogy mit fogunk belőle tölteni, annyit elárulok, hogy egy bizonyos lekvár is nagyon jól illik hozzá. Kommentben várjuk a tippeket, hogy mit fogunk belőle készíteni. Azt is írjátok meg nekünk, hogy milyen videót látnátok még szívesen ebből az alapok kategóriából. Ha tetszett a videó, mindenképpen nyomjatok egy lájkot, örülünk, hogyha fel is iratkoztok, és jövő héten találkozunk. Sziasztok!